Köszöntöm a hazai és nemzetközi média képviselőit a Magyar Windsor Kör sajtótájékoztatóján. Károly brit trónörökös márciusi magyarországi látogatása során fontos bejelentést tett, nevezetesen azt, hogy ükük anyja révén 1/32 részben ő is büszkén magyarnak vallja magát. A hercegi pár látogatásának harmadik napján váratlanul 20 lezárt fadoboz érkezett a Magyar Windsor Kör címére. Bár a Buckingham Palace hivatalosan nem kommentálta, elképzelhető, hogy a dobozokban Károly esetleges magyar rokonainak szánt ajándékok vannak. A Windsor Kör alapszabálya értelmében nem fogadhat el ajándékot. Ezért úgy döntöttünk, hogy a 20 címerrel ellátott faládát feltöltjük a www.vatera.hu oldalra, és a dobozokat nem kívánjuk felnyitni, és 1000 forintos egységáron kínáljuk megvételre. Ennyi. Köszönjük.